Nem úgy néz ki. Lófasz. Te kis gyökér! A rohadék miért lendített? Na, várjál, ebben van cucc. Oké, így már mindjárt jobb a helyzet. Ez a baj, kín az egy nyomvat térkép. Hát ezt nem így gondolom, de most már akkor mindegy. Ja, ott jelez ez a cucc, aha. Várjál, ez a lezárt helyszín, ugye itt volt? Ah, ez az, tudom hol vagyok. Ój, baszki. Nem, várjatok. Remélem, hogy bekapták többen is. Gyertek ide mind a 21-szer! Elszaladnak! Come on! Hol a haverod? Igen, ettől féltem én is. Hát ezt nem tudom azt, hogy fogom megoldani. Várjál, gyere! Kapták mind a hárman esett. Nagyon jó. Hú, fasza. Mehetünk. Minden esetre elég jól fogy elő szerint. Kicsit nehéz őket egybe terelni, az a baj. In the dark place, the dark presence went into me. When I was pulled back here, crossing over weakened it, made it dormant. I couldn't remember what had happened, but I could feel it, getting stronger, waking up. I thought it was hunting me, closing in. It was inside me the whole time, and then it took over. Turned me into scratch. Örültem volna, hogy némi felszerelésnek jó gyerekek. Na mindegy, menjünk tovább. A kocsihoz kéne eljussak. De tényleg a végjáték, mert ugye a vég az mivel most szabadult ki, se térképe semmilyen nincs lényegébe. Erre hol a parkoló? Erre azt hiszem. Nem. Hol a parkoló? Ez lesz az. Útközben itt kidőlt egy fa. És térképet már nem lehet szerezni. I brought Saga Anderson into this story to help me escape. She succeeded. It cost her everything. I'd used Alex Casey in my writing for years. The real Casey had been drawn here because of that. Now he was a victim too. Saga, Casey, Alice, all this horror originates from me.
It's my fault. Scratch had to be stopped. I've driven down this road before. Been driving on it forever. If Scratch had brought the dark place here, this would take me back inside. In 2010, I dived in, a leap of faith for Alice, with no idea that the cost would be a nightmare worse than death. It had taken me 13 years to get out. Now Alice was dead because of me. And I was gonna make that leap again, this time knowing the cost all too well. Another way to look at it, I had brought the dark place here with me. I never had gotten out. Maybe after this I finally could. It was a fool's hope. I had no choice. I had to do it. That didn't make me any less terrified. Gyanítom, visszakerülünk majd a izébe, a Scratch-el együtt. Fuck it. Ojha. A burkon belül meg ilyen idő van. Deerfest. This is not what I expected. The Cerberus was okay. Return shines a light on its author's brilliantly dark mind. Is a strong contender for the most. Ja, az összes Koszkalabradőr felvétel meg lett ezek szerint. Return is printed on a firm, high-quality white offset, uncoated paper stock, making every page a true delight to turn. I needed to get a copy of Return. I needed to read the ending to have a shot at changing it. Mi eladták az összeset? I was inside Scratch's ending, a perverse version of reality. The Várják, kell szereznem egy példányt a könyvből. Everything revolved around Return, as if it had just been published. Hát de várjál, honnan szerezzek? Ott is van. I could see the round windows of the writer's room in the photo. That's where I had to go, to rewrite the ending of Return. Sick story. Shit. Passza. I could get out the back. Oké, szerintem most húzzunk el. I could write my ending to Return. I had to get to the writer's room to stop this horror story.
Ugye az első részben elvileg valahol a hegyekbe írtunk a valami faházba. All revolving around a vain monster of a writer and his final divine work of art. Gondolom oda megyünk vissza, mi? It wouldn't stop here. Ez az. It would keep spreading. Ja, mert közben ezt alakították át 10 évé, ugye? Öregek otthonává. Ami az első részben volt a írói ház, vagy hát ez a... Azt hiszem ez az, ja. I had to find another way inside. Másodat kell találnom. Azért érdekes, mert azért a másik, a csajszóval kinyitottam itt minden shortcutot elvileg. Jó, hát megpróbálok keresztül menni a... Hát természetesen itthol, máshol. Alice was dead. Was this a trap? Or was Scratch torturing me? Az a baj, hogy nincs lőszerem semmibe, gondolom, ez direkt olyan rész lehet. But he's very pushy. Rose, right? From the diner. How are you here? I'm here to save you, silly. I got your instructions. I found every hidden message you left for me. In the radio, in the wind, in the forums on my Alan Wake fan site. What? No, Rose, I haven't been leaving you any messages. Oh, I get it. Yes, Alan, only a crazy person would think you've been leaving them secret messages. Wink. But now you need to get your butt upstairs, Alan. This shit won't write itself, no matter what William Shakespeare said. Right. Thank you, Rose. I'll do what I can. Oké, várjatok. Fel kell mennünk. Aha, azére kell felmennünk. Upstairs. Van az a ajtón, nem tudtam bemenni. That's where the windows were. Harmadik emelet. Balra. We'll loop around and come to Keter, Tom. I have put everything ready for the visitors. Király. I'll come to wash the floor of your room next. Azért többet, sokkal többet szívtak az ide-oda rohangálásra. Nem, pedig nem néztem róla semmit, így ez az első. Water finds its way. Sokat cicmogtam, csak
Ott kezdtem el felgyorsítani, amikor ugye mondtam, hogy a Caterbolttal, amikor meghoztam a döntést, hogy tovább megyek, és azt hittem, hogy a játékmenet vissza fog minden régi helyszínekre, hogy kinyissak mindent, aztán az külön kellett volna, aztán onnantól van az, hogy most már megyek előre. Now there's a devil in the fish trap. Don't be spooked by it so that shit won't start beating your underpants. Okay, I'll get the door open for you, Tom. There you go. És kinyitotta nekünk az öreg az ajtót. A steak. Now comes the end of the ride. Thank you, Ahti. Találkozunk a Controlsban, öreg harcos. Na nézzük. Ó, és ez az a szoba, amiben voltunk végig a izébe, a másik oldalon. I was here. I needed to write the ending. I only had one chance to get this right. I needed an ending that took everything already in return and extended it into a conclusion that would save us. Only the perfect ending would work. Bloodboard, és itt akkor már nem kell semmit kiválasztani. Aha. Na, írjuk meg akkor az endinget. Return's ending was an eternal deerfest that would keep spreading. Given time, Scratch would plunge the world into his nightmare. I had to stop that from happening. I had to write one more chapter for Return. A perfect ending that would save us all. I was the only one who could write it. Everything depended on this. On me. Aha, még egy fejezet a befejezés előtt. Scratch would burst through that door to stop me. Every plot thread dangled in my brain. It suddenly felt impossible. Something stirred in the room, coming to me. An idea. Azaz. They're all victims and monsters. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, they're only victims and monsters. The ending has to fit the genre. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there's only victims and monsters. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. I won't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Csak saját magát tudja beleírni hősnek. We need to try to save everyone. Akkor az egyetlen választás van. The ending will have to be dark no matter what. The more people we save, the greater the cost. And the hero must pay the price. Akkor ez lesz az a döntés. Fizess meg az árat. Something felt different. I'd never seen myself in a vision before, but it fit. Saga and I were both at the center of this story. She was now my co-author. This was the beginning of the end. We were characters in a horror story, charging blindly towards the finale. We still didn't have everything we needed. This would not work without the clicker. Kilánc. Most hol vagyunk a csajjal? What's going on? Ja, ez a elméje elvileg, Am I in the igen. field office? No. It's the mine place. I can't Ja, az sense anyone. elmehelye viszont üres. My work. It's all gone.
What the hell is happening? Az fasza. Nothing's working. I can't think straight. I can't leave. Why can't I leave? Az elme helye új ügyiratot kell indítani. The dark presence took over Casey, stole the clicker from me. The last thing I remember is him throwing me into Cauldron Lake. I'm in the dark place. I'm lost. I don't know how to get out. I don't know what to do. That wasn't me. Was it? Oké, nézzük csak. What? Failed who? Hogy mehetnék Catcherbe, hagyd őket. Nézzük csak, van elvileg egy ilyenem. The board says I failed them. Who's them? I let everyone down. Logan, Casey, myself. This is my fault. My daughter is dead. My partner was taken over by a monster. I'm trapped in the dark place. Powerless. I'm not powerless. What is happening here? This isn't me. Logan. I neglected my family for my job. I was too thrilled by the cases, the mysteries. I liked how dangerous the work was. And now that danger has destroyed my family. It killed my daughter. No. Casey depended on me, and I let him down. I wasn't watching his back. I got wrapped up chasing the wrong lead. He needed me. Now he's turned into a monster. He needed me. Jó, kaptunk további ügyeket, azt mondja a társad. Hogy mehetnék Catcherbe, hagytad őket. Scratch took Casey, and it's my fucking fault. I'm a failure. This is what I deserve. I'm a terrible mother. I let my daughter die. Köszi szépen, Kavon. Szörnye voltál, Logan miattad halt meg. Jó, nézzünk csak beljebb, várjatok. Valami nem stimmel itt, de... The story. My life, my family is just part of a book. Another white asshole deciding what I get to do, how I get to do it. He took my daughter from me. I'll never be free of this story from him. He used her. Igen. Logan halott. Nem akarom. She's not dead. Nem halt meg én is. De ez fasság. Igazgató úr, én ezt nem csinálom. Hát de... Lehet, hogy ez csak a lehetséges endingek, és az egyikbe ott lesz az, hogy él. Itt van még egy pár egyébként. Scratch. He's using Casey now. Like he used Wake. Something's very fucking wrong here. Azt a rohadt, hogy néz ki. Why is this happening? Várjál. Nehogy az legyen, hogy végre, akkor mondjuk az elsőben nem rakta bele. Az a baj, más nem tudok csinálni.
Mindenképpen végig kell raknom. No! I'm done with this. It just keeps coming back. Mert halványulnak a képek egyre jobban. Logan, I neglected my family for my job. I was too thrilled by the cases. Nem, itt valami nem stimmel. You let me die. Night Springs. Logan and David love that show. Their weekly ritual. This case, this room, is any of it even real? Casey was hurt. I should have been watching his back. Casey was being corrupted and I did nothing. Azt mondja, sérülés jelentés, tárgy következő könyvek és könyvtárak az emberi. Tehát igen, FBI sérülés leírása. Az anyag fizikailag legyengültnek tűnik és némi zavarodottságot mutat a tartózkodási helyével és az eseményekkel kapcsolatban. A gyászkódás hasonló tünetek, mint az árnyékolt személyeknél, az árnyéknak való kitettség gyanítható, de nem megerősített. Tudtad, hogy megsérült, tudtad, hogy a sötét jelenlét tett vele valamit, de nem érdekel, csak úgy tettél, mintha érdekelne, amikor kényelmes volt, és amit teherré vált, hagytad, hogy a karcolatok elkapják. Scratch was wake. How could I miss that? Igen. Mr. Wake önt az FBC őrizetbe vette, és egy később időpontban alapos, ezt már olvastuk. Ja, ezt már olvastuk. Na nézzük csak a profilozást. Az ébredés ilyen scratch volt, és én nem is tudtam. Nem vettem figyelembe, hogy a sötét jelenlét hatással volt Casey-re. What's happening? 2000 sérült meg, mert magára hagytam. Wait, what? Ez egész csak halucináció volt. What is this? Ezt mindenképpen meg kell csinálni. Elvettem Logant az apjától. It feels like I'm trapped in a nightmare. Stuck in an echo chamber with all my fears, my doubts, my insecurities. Ja, így érthető akkor, hogy mi van. Várjál. Ezt hova kéne berakni? Nem, itt még valami nincs rendben. It was so obvious the Koskela brothers were behind the cult. The cult was just the beginning of the spiral. Aha. Szóval itt van minden, itt jelennek meg közben. The horror story used her. I've had with you cultist maniacs. I never should have left Casey at the hotel by himself.
spent too much time away from Logan. I never should have trusted these. Aha, nézzük csak, megint kaptunk egy csomó infót. Szóval a kéziratokat manóként használtam ahelyett, hogy mankóként használtam ahelyett, hogy manóként munkámat végeztem volna. Szörnyű nyomozó voltál. No. Logan egyedül volt. Szörnyű anya volt. Come on. Itt csak negatívumokat lehet felrakni most. Elejtem a társamat, hogy egyedül nyomozzak. Szörnyű partner. Logan halála összetört bennem valamit. Elmondta az eszem. Készít tévedett, mikor bízott bennem. Rossz társ voltam. I hate this, but it's all true. I had tried to silence these thoughts. Focus on the case. But I can't escape them anymore. I'm drowning. I need a way out before I'm dragged under. Oké, és kaptunk még. És akkor egy szettát működtetett az órom előtt. Ez megint az, hogy rossz nyomozó voltam. Shit! No. Kell egy There has kiút. to be a way out. I need a way out. Oh God. None of this is real. I've lost it. I'm not even here. The mind place isn't real. A case about supernatural darkness. I'm having a full-on psychotic break. I dragged Logan away to a tin can in Watery. She's dead because of me. There has to be a way out. Kiútra van szükség. I need a way out. It's over. There's no point trying. Everything is lost. There's no way out. No way to fix this. There's no way out. I'm stuck here forever. Just me and my past. My Ezt sötétényen mondja szerintem. My mistakes. Szarvas. I'm not getting anywhere. I'm stuck. But this is my mind place. My mind. Everything I need is here. It has to be. Oké, ez meg lesz. Azt mondja, hogy kell keresnünk még itt. The lights. No. No. I'm not giving up. Focus, Saga. Kell még info, kell még info. Here somewhere. I just have to look. Ott is van. I'm not reading anymore. Itt a lámpa. Ez az. My badge. Fegyver. Jelvény. Never should have taken this case. Hey. Just calling to say thanks for your note. Oh, sometimes I just get in my head too much. So, thanks for pulling me out. You're really the best, Mom. Really. Okay. Szága. Talk soon. A számít valamit, szerintem fontos, hogy Logan úgy nőjön fel, hogy azt látja, azt csinálod, amit szeretsz, amiben nagyszerű vagy. Ez sok mindenre megtanítja majd őt. Lesznek olyan pillanatok, mint ez, amikor megkérdőjelezi a döntéseit, a hozzáértését, sőt még a saját épelmélyűségét is, amikor a dolgok sötétté válnak. Ne feledd, hogy bízz és szeresd magad ugyanúgy, mint a családodat. Nem leszel tökéletes, de tudom, hogy csodálatos leszel. Aha. Anderson, look, after Miranda left, it was, well, I was in a bad place. You dragging me to those dinners at your house with your family, it really, meant a lot. Mm-hmm. Thank you.
Na, ez is tök jó. Lesznek még itt akkor ilyenek. I saw this online and it made me think of you. Okay, what are you doing? Don't make a big deal out of it, Mom. No hugs, no hugs. Ajándék a lányától. Scratch was too much for us. I should have made KC stay behind. Megtaláljuk a pozitív oldalát a dolgoknak, az hello. Stop blaming yourself, Anderson. A knife in the arm is just part of the job. If you're gonna keep fussing, you can get the hell out. But leave the whiskey. Ha? Jó, így már mindjárt másabb a szituáció. Nézzük csak az ügy táblát. Egy üveg whisky, amit Caseynek adta, amikor kórházban volt. Várjunk csak, az nem jó oda. Itt valami változtatni kell. Our job is dangerous. Casey himself told me that. Ja, így van. Azért maradtak ki az első helyek. Gondoltam, hogy ez lesz. It is. Nem az én hibám. Bögre, amit Logan adott nekem. I'm not a perfect mom, but I'm doing my best. Valami kimaradt. Logan was just being nice when she gave me that mug. I never deserved her. God damn it! Oké, kész fotója a Logan születésnapi partiján. Kész fotója. It's not too late. I can still save them. No matter what I do, someone will get hurt. I don't know what to do. I'm afraid. I'm my own worst enemy. The fears in my head are stopping me from trying. From leaving. Mondhatjuk úgy is, hogy a sötét énje akadályozza meg. Mindenkinek van sötét énje. Megnyugtató üzenet anyámtól. Megnyugtató üzenet anyámtól. Ez lesz az. Elment az eszem. This is all real. I know it is. The FBI will kick me out. I'll have nothing. I can't do this. Az érbetes még Scratch volt, és az én, szörnyomozó. Kell ide. És kell még 2 darab valami. 2 clue még hibádzik. Megvan. Ez lesz a Logan-es. I made you a charm bracelet for good luck. I made a matching one for me, so bring me back something cool from Washington. Megértette azt, hogy ugye munka van. És akkor... I am honored by this award. Thank you. While our agency must continue to improve. The work we do here. Nem véletlen kapott elismerést, ergo nem rossz nyomozó. It's the most important work there is. Na, ezek a pozitívumok, nagyszerű. Meg is vagyunk. I can't let this place make me question myself. I know what I'm doing. No idea what I'm doing. It's okay to be afraid. But I can't let this end here. I can't. I just want it to stop. Giving up won't make this stop. Logan needs me. Casey needs me. Oké, az a rész megvan. És akkor... Hogy mehetnék el? I've made mistakes. I'll make more. But I can do better. And I can start by leaving this room. I'm afraid it will hurt. But nothing will hurt more than not trying to save them. It will hurt. But I will fight. Ott a kilincs, tessék. Kételjeim és félelmeim legyőzésével el tudok menni. Ennyi kellett.
The dark place tried to trap me here. The only way to leave is facing it head on. Szembe kell nézni mindennel. I need to dive into that nightmare and find a way back home. Jó. Hoppácska! És ott is vagyunk. Végig le tudom zárni az ügyeket, ne bassz. Mi az, hogy későbbre? A kultusza, az hova megy? Alászra kultusz elkapott valakit, akit az árnyék vett hatalmába, kivágták a szörny szívét. Kivágták a szörny szívét. Része volt a rituál... Nem. Szekta, szekta, szekta. Azaz, szekta rituálé. Történet, az még várat magára. Itt egy nincs meg. Jó, hát ezek mondjuk annyira nem is fontosak. Nézzük csak, elvileg ki... Ó, oda néz. Na kérem szépen alássan, itt valamit fejlesztünk még. Mozogj gyorsabban célzás közben, maradj a pályán, állj mozdulatlan és célozz egyenletesen célpontra, hogy drasztikusan csökkentsd a visszarúgást és minimalizáld a lövedék szóródását a nagyobb sebzési érdekében. Már rakom is kifele. She willed the pellets to stay on course, to hit the target. The Taken was closer. She waited. Closer. Still she waited. Until the very last moment. Ja, ez így jó, mert így jóval nagyobbat sebzek. Oké, megvan, az is mehetünk akkor, elméletileg. Melyik ajtón? My first ever prank on Casey. A true classic. Ezen. Most a kérdés az, hogy vízesés a tónál fogunk kijönni innen, vagy... Saga, wake up. Ja nem, hanem most én kerültem be oda, mert hogy a csaj került be oda, ahol a vég volt. Ja, itt van a emlékmű. Vagy ez a tér. Na nézzük. Gyere haza. És szól a telefon. The payphone was ringing. Hazatérés. Somehow I knew the call was for me. Hello? It's me again. You need to go to the statue of Parliament Tower Plaza. To make your ending come true, you will need what's inside the shoebox there. Ja, ott a szobor, aha, oda kell menni. The ending? A shoebox? Who is this? Basz meg. Ja, elvették mindenemet vele is, látjátok, ezért nem szabad halmozni semmit. Itt ténylegesen használni kell mindent. Erre. Ja, aki játszik, mindent használjon fel, mert annyit gyűjtögettem, teleraktam a ládámat, aztán mire mentem vele, semmire. Ez a baj, minden játékban ezt csinálom. Várjatok, elméletileg az épület, ami nekünk kell, az ez, nem? Lol. Agent Anderson. Is that really you? Sorry, this place likes to play tricks.
Sheriff Breaker? What happened Mit to you? keres itt? How did you end up in the dark place? I was brought here. Snatched away from the morgue by a man named Orlin Dorr. Orlin Dorr? Been trying to piece it together for... well, it feels like a long time now. Common Parliament Tower Plaza. Orlin ajtó, ki Who ez? is this Dorr person? He's here. Somewhere. I've been seeing his face in my dreams for years. This whole thing is insane. But he is much more than he seems. He's connected to all of this. Common Parliament. I need to get to Parliament Tower Plaza. Ő az, aha. Do you have any idea where it is? This place, it's like trying to find your way around in a dream. I've been trying to map it, but it keeps looping, shifting. Like there were many versions stacked on top of each other. Ez tök fan egyébként, hogy helyet cserél a két karakter a sztoriba. Describes Dorr finding his way through this place. I tried to follow the steps, but no luck. Can I see that page, Tim? Of course. In fact, it's the page I tried to give you back in the morgue in Bright Falls. Huh. Now that I think about it, maybe Dorr brought me here to keep you from reading it. Basszus, igen, a legelején ezt akartod adni, amikor eltűnt, és ez lesz a valamelyiknek a kezdete. I'm gonna keep looking for Dorr. The closer I get, the closer I feel to waking up. I need to find the man behind the curtain. Orlin Dorr walked across the rain-slicked tiles of Caldera Street Plaza. He stopped at the door to the construction yard. A poster for his talk show hung there. He stepped through, willing it to take him to Parliament Tower Plaza. I know what I need to do. The door to Parliament Tower Plaza was at the construction yard. Építkezési udvarba kell mennünk. Azt mondja, Orlin Dorr végsétált, Caldera Street Plaza. Igen, az meg volt. Micsoda? Ja nem, azt hittem, ezt olvasta fel, nem? Street Plaza, esőcsúszós csempén. Úgy tűnt, az eső nem érintette meg, érezte, hogy figyelik a lépteit, dokumentálták a történetbe, megengedte most az egyszer. Ebből az egyetlen okból, hogy továbbadhassa akaratlan tanítványa, hogy a megfelelő időben elolvassák. Az óceán, amely a sötét hely volt, New York City alakját vette fel, Ellen Wake elméjéből rajzolva, részben azért, hogy az író eligazodjon a börtönében, részben azért, hogy gyötörje őt, miközben küzdött a kiút kereséséért. Ajtót nem kötötték a szabályok, mint véket, Dorrt nem kötötték a szabályok, mint véket, úgy jött és ment, ahogy neki tetszett. Egyelőre Dorr az író fantáziáját szórakoztatta egy olyan célból, amit csak ő ismert. A tér szélén megállt az építkezési udvarra vezető ajtó előtt, ott lógott a talkshow-jának plakátja, a Wake fikciójának egy újabb része. Átlépett rajta, és azt akarta, hogy a Parliament Tower Plaza felé vezesse. És itt van a Dorr. This is the first time I've seen a page about Orlin Dorr. Kiderül, akkor ez a Dorr volt végig a fő gonosz, és ő szolgája lenne a Scratch. A door that can lead anywhere is everywhere. That door is the center. He governs the currents of reality. With all the powers mixed up in this, it's hard to know who's playing who. Opening too many doors. This isn't important right now. I can look into it later. Gyanítom, hogy ez lesz a fő gonosz. The page describes him moving through the door. How can I do that? The dark place has many faces and many names. It is a mirror, reflecting all possible realities. The family of Dorrs have the power to shift between these realities, here and elsewhere. If I can find a way to navigate through this nightmare, maybe I can find a way to get back home. Komoly, azt mondja, hogy mindig nem engedi. Jó, nem baj. Mehetünk, oké. Na. Tehát meg az ajtót az építkezési udvaron. Az udvar az... Jaj, de meg nincs térképem, nem már. Ó, baszki.
Az építkezési udvar az melyik? I can't leave here yet. Lots of work left to do. Nem ez, az már biztos. Ja, várjál, az ott szembe. Megvan. Építkezési udvarról a rendőrautó is világít. Azt hiszem ez az. Nem ez az. Építkezési udvar. Bazzeg. Változott közben a... Jó, oké. Változott a helyszín. Hoppá. Lőszer, meg gránát. Hát ez a gránátot, ezt be is rakjuk gyors slotra, mert ezeket itt most hiába is akarnám használni. Hát ezt a végkel már kifosztottam ezeket a fiókokat. I made it. I need to get up to the street and find that statue. Haló, ott még van elem, azt vegyük. Felszerelés. Nagyszerű, azt ma... Ó, itt is van, várjátok, vak vagyok. Még egy kis felszerelés, jó. Ezzel már jutunk valamire. Enough already. Jó, és akkor ott lesz a cipős doboz valahol. Jön a zene, az pedig sose jó. The clicker and some kind of bullet shining with light. How did the clicker get here from Washington? Csak meg kéne dögleni, na? Oké, megszereztem a pickert. Meneküljek a sötét helyről, de hova? Na, most a kérdés az, hogy ki kell találnom, hogy merre kéne menekülni. Térkép nincs. Hadd nézzem. Meneküljek a sötét helyről. Ott egy telefon, megpróbálok arra menni. Yes? Hello. Matrix. You don't know me, but you need to listen. Hold on. How did you know the clicker would be there? This is important. Alan's lost. He doesn't have the ending. Ez a izé, nem? Hogy hívják a csajt? How am I supposed to help him from here?
az Ellennek a exe vagy a üzéje. Okay. I'm in the dark place. Alan. We need to talk about the ending. Saga, what is this? My mind place. I've reached out to you like this before. But I understand more about it now. You see visions too. I used to think they were ideas, inspiration, but they're real. Just like this now. I try to use them to make the story come true. So this is coming from both of us. Maybe that's how we could communicate in the overlaps. We could use this to stop Scratch. First, I need the ending. Okay. So there's a problem with the ending? I don't have the ending. It has to be perfect, but I don't have time to figure it out. I don't know what to do. Fuck. I'm so sorry. This whole thing is a fucking mess. I agree. But we can still figure this out. And what exactly does perfect mean? The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts. To make matters worse, this is a horror story. Horror történet, előző részek. So the ending has to be earned, set up by the story. You can't build a case without supporting evidence. That's the only way to make it stick. You don't need to tell me this is a horror story. Right. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there are only victims and monsters. There must be a way to bring a hero into the story. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. Bassz meg. Logannek és Caseynek túl kell élnie, hogy én látom a végét. I can't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. I have an idea how to help Casey. He's a real person who I twisted into a character. He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the Dark Presence. I can write that into the ending to drive that fucking thing out of him. Well, if the ending has to fit the story, this is how I see it. Return is a story about a story that comes true. And I'm a character in this story. Not just a character. The hero. Aló, faszt. Okay, a hero. In any case, I've been through hell to be here. And this is my life. It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending. Yes. That's what we're doing. Hiába játszottam még az első részt, LMV-kkel, valamire csaj, mint karakter közelebb áll hozzám ebből a részből. This isn't Scratch's ending. But this isn't your ending either. This is our ending. You aren't the only one deciding these things anymore. You're right. I can't do this alone. Every time I write, things only get worse. You beat this thing back in 2010, Alan. And here you are doing the same again. You're a hero too. We're in this together. Két hősöt egy cselekménybe, az jó úgy. The ending will have to be dark, no matter what. The more people we save, the greater the cost. And the hero must pay the price. One of the heroes. The scales always need to balance. Fuck it. Let's go with this. Are you sure? There's no time for anything better. Scratch could be here any second. Then that's our ending. I have the clicker. I'll find a way to get it to you.
and I'll get the pages down. See you on the other side. Beszeres. I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza. I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too. Tér vissza a térre a metroállomáson keresztül, oké. Kerüljük a központi részt, mert ott mindig sokan vannak. Caldera Plaza is back through the subway. I have to hurry. Huh? Basz meg. Persze, most nem a végén barom. Azt a kurva, mik ezek? Ne rászkodjál, aha, fölrakott a falra. Rohadt anyádat. Hát ha nem vették volna mindenet, akkor ezek kicsit könnyebben halnának, így viszont kicsit szivattyú most a rendszer, de hát ez ilyen. Az utazás vége. Alan? Visszatért a Chelsea. I finished it. The ending we talked about. I have the clicker and the bullet of light. Let's do this. I have to be the one to do it. I feel like I've always been on this journey. Okay. It must end here. This darkness. Neki kell megcsinálni, de miért? Under the surface now shifts. A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water. He's here. It's shockingly cold. Past the mirror of the surface. And I will see. Casey? The end. Scratch. Now. A white, searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror. And in that moment of silence, the whispered message finally heard. Come on, you motherfucker! Come on! Come on! What if there's nothing waiting to be revealed? The play of shadows fool us all, subterfuge to get our price of admission. Darkness not as a monster, but as emptiness. We're none the wiser. No answers, no truths. The hero turns to look inside. Is destroyed by what he sees, and is redeemed. Saga said we're both heroes. I'll pay that price. So will she. We are here to kill the monster. I pray nothing comes after this. Nothing but sleep. This is how we win. Is it too easy? What if this is still the dark place, another dream to wake up from, always coming back to the beginning? The memory of what came before burned away by this terrible realization. Maybe it's a mercy, forgetting. To know nothing when we loop around, back to... Gyanítom, akkor nem lesz már Alan Wake 3.
over. Anderson. Vedd fel! Hát nem mondod, hogy nem derült ki, hogy most felveszi, vagy nem. Gyerekek, akkor viszont várjatok, ez nyitva maradt még. Hát akkor simán lesz harmadik része. Mert ez itt még nem zárult le. De minden esetre jó volt a játék, nagyon össze volt rakva, tényleg. Voltak pillanatok, ahol már kezdtem elveszíteni a fonalat, de fasza volt. This part is just for you. After the haunting started, I got in touch with an organization that was still looking into what happened in Bright Falls. I went to their offices and something happened there. After I got home, I could suddenly remember everything. I remembered being trapped inside that lake. A dark ocean with echoes of myself, my fears, my photos. Inside a dark tide of madness, the same events and images looping again and again. And then I saw a light. Your light. You dove in just as I swam out. You never drowned. And you're still there reaching out. That is what the haunting is. I can see you because I've been there too. I chose to come back to the dark place. That is why I put on this exhibition. I had to mislead you, so that I could get you to where you needed to be. Akkor ő volt a telefonban, aki beszélt. The only way out of your loop is destruction or ascension, light or dark. And we've covered the destruction part many times over. And we're getting to the ascension bit by bit. Time means nothing here. You'll still need to go through the loop. But I will keep showing you the images you need to see, the light you need to see, until you're ready. Szóval a csaj nem lett öngyilkos, csak visszazuhant a dárba. Azd meg. Ezt nem hiszem el. Brucey, szia, köszi szépen a raidet, sziasztok. Gémes Kóbra, szia, hello, Csóbácsi, sziasztok. Baszki. És most van vége, akkor az egy loop, akkor várjatok, akkor itt még menthető mindenki. Ó, te. Ez jó volt ez a game. Viszont akkor lesz harmadik része. Ja, most fejeztem be. De lesz harmadik rész, nyitva hagyták. Jó, megcsinálták ezt, hogy itt van hagyva, meg ezzel a hurok sztorival ugye megoldották azt, hogy igazából DLC, hát nem hiszem, inkább szerintem új részt csinálnak neki. Hát srácok, ez a game egyébként a játékidőt, az élményt, a látványt, a grafikát, a játszhatóságot és az árát tekintve nehéz ezzel a játékkal versenyezni szerintem ebbe az évben. Mert azért 50 eurót kértek el érte az Epicen, ha jól emlékszek, az meg azért nem a teljes ár, mert hogy
Ugye cserébe annyi, hogy nem adtak ki belőle dobozos változatot. Hát nem tudom, srácok, erős lett ez a game nagyon. Kösz szépen, Tibi. Úgyhogy elég erős lett ez a game. Ja, meg újra játszható, mivel ugye én se szedtem össze mindent. Úgyhogy ezért elég hiányos volt az, amit összedegettem. De hát nyilván egy második végigjátszásra már az ember jobban tudja az útvonalakat. Mit, merre, meg hány méter. Jó volt. Na.